Sziasztok emberek! Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a videóban van egy célom. Először is egyik barátommal van egy ilyen kis világom. És ebben már nagyon jól haladunk, amint lássátok. Most nem lesz benne a videóban, nem szeret videózgatni. Ja. Na emberek, akkor itt vagyunk. Gyorsan megmutatom eddig mi van ebben a világunkban mesével. Ja, egyik barátommal. A mesélni másik világomban még. Na, itt egy kút. Ez itt egy kút, amit lássátok. Most jön a lényeg, amúgy itt a házunk. Ott volt a kezdőházunk, csak itten horgászgatunk. Jönnek a fantomok közben. Gyorsan, hát, menjek aludni, aztán ja. Na, mert itt is vagyok. Aludtam egy jó nagyot. Itt emberek egy blokkmúzeum található. Szenvedtem vele, igaz, 3 vagy 2. Ez szar. Belém csapott a villám, jó? Gyorsan csinálunk egy ilyet. Nem fantom volt, a rohadják ki. Ennek majd azt is megmutatom egy. Itt a blokkmúzeum, ja, minden szép, minden jó, korrekt. Itt egy láda, itt tárolom emesével a cuccokat. Itt meg vannak meg ilyesmi. Ott a falut körbevédtem, mert ott egy falusi kereskedő, mindegy. Emelek. Ott a mob múzeum. Itt a mob múzeum. Ott lesz majd a Warden is. Itt lesz a Warden, és még átmegyünk ármedőbe. A nedőrbe is van mobok majd. Minden videóban beszerzek 10 darab mobot. Ezek majd a külön videókban lesznek, mert itt ebben a világomban, ebben a részben megmutatom, hogy hogy van és hogy mi lesz. Emberek itt lesznek az itt lesz a gázt. Folyosó. Mutatnom kell nektek. Majd ebből a világban több rész lesz, nem akartam addig ebből videózni. Még nincsen meg emesével a full diaszettem. A full diaszett, meg a full, hogy van netherite elitra, meg 64 steak, ne akarjátok tudni mennyit farmoltunk. Mert volt egy tehén farmunk, csak az történt, hogy jöttek ugyebár bejött a barátom testvére. Fölgyújtotta bizony. Az történt. Szóval, emberek, nektek még mutatok valamit. Amúgy így szokok gyorsát járózni. Emberek, itt van. És emberek, ez a portál azért jó nekem, mert elteleportál egy ifére. Mondjuk a videó mamma még ki fog kerülni. Emberek, ez egy sziget. Itt is szigetke. Hát ezzel is lesz valami, ezzel is tervezek valamit, csak nem tudom, hogy mit. Mindegy, emberek, menjünk vissza. Miközben itt több falu van. Na emberek, ennyi lett volna ez a videó. Megmutattam mindent, amit úgy megéri megmutatni. Szóval, ja. Emberek, majd akkor a következő videóban találkozunk. És majd
ottan mindent megépítünk. Egy gyors odafutok, nem tudom miért nem vittem a csónakot magammal. Gyorsan emberek, még most szeretném kirakni még a mostani videó. Köszönöm szépen. Ja, mert még ezt a bázist nem mutattam meg. Ezt a ezutáni lévő videóba akartam megmutatni. Milyen? Kifagytam. Emberek. What? Mindegy, emberek, innét kijutok gyorsan. Emberek, kijutottam, csak az a gond, hogy ide eltűnt nekem. Na itt a bázisom, szóval minden szép. Néha mesétől megkérdem, hogy innét vehetek-e tőle kaját. Jézusom, ez mennyit farmolt. Atyaig. Emberek. Ezt nem is tudtam. Ez nagyon sokat játszott a pályával. Na egy emberek, ezt nem tudtam, hogy ennyi kajá van. Múltkor csak pár darab mindenből, egy darab aranyalma, egy darab enchantolt aranyalma. Na akkor következő videóba találkozunk, és beszerzünk 10 momot ebbe a kollekcióba. Addig is, sziasztok!